Nagykovácsi. Nagykovácsi Magyarország egyik legszebb települése. Nagykovácsi Magyarországon van, Pest megyében. Budapest mellett van, körülbelül 15 kilométerre a fővárostól. Budapestről busszal lehet Nagykovácsiba menni. A 63-as kék busz megy Nagykovácsiba. Nagykovácsiban körülbelül 10 000-en élnek. Nagykovácsiban nagyon sok a gyerek. Sok művész él Nagykovácsiban. Festő, színész, zenész, kerámikus, író, operaénekes és egyéb művész. Nagykovácsiban sok külföldi is él, itt van ugyanis a Budapesti Amerikai Nemzetközi Iskola. Nagykovácsiban több óvoda van. De csak egy iskola van Nagykovácsiban. Sok bolt is van itt. Van gyógyszertár, könyvesbolt, ruhabolt, virágbolt, vendéglő. Van posta, orvosi rendelő, könyvtár és faluház is. Két hetente piac is van. Kastély is van. A gróf Tisza család kastélya volt régen. Az iskola mögött van a focipálya. Ez itt a főtér, a Tisza István tér. Régen Nagykovácsiban a királyi kovácsok éltek. Később a törökök elűzték a magyarokat. És kihalt a falu. Ezért Mária Terézia németeket küldött ide. Ők a svábok. A II. Világháború után 1946-ban elűzték a svábokat a faluból. A II. Világháború után bányászat is volt Nagykovácsiban. Ma már nincs. Régen rengeteg gyümölcsös volt itt. Ma már sajnos nincs. Nagykovácsiba hétvégén sokan jönnek kirándulni. Nagykovácsiban sokan néptáncolnak. Gyönyörű dombok, erdők, mezők vannak Nagykovácsiban. Lovak is vannak. Más állatok is vannak. Vannak kutyák, macskák, kacsák, cinkék, szarvasbogarak, cincérek, békák, húsvéti nyulak és malacok is. És még vannak tyúkok, fekete rigók, tücskök és oroszlánok is. Ha a cirkusz eljön Nagykovácsiba, tevék is vannak. Van egy patak is Nagykovácsiban,
A neve Ördögárok. És egy tó. A neve Békástó. Télen korcsolyáznak rajta a gyerekek. A két leghíresebb hegy a Nagyszénás, 550 méter, és a Nagykopasz, 559 méter. Nagykovácsi gazdag falu. Sok új ház van benne. De vannak régi házak is. És vannak új és régi kapuk is. Sok autó is van, és sajnos gyakran balesetek is vannak. Van temető is. Két templom van Nagykovácsiban. Egy katolikus, és egy református. Én 10 éve lakom Nagykovácsiban. Nagyon szeretek itt lakni, mert minden közel van, és minden nagyon szép és tiszta. Na nem mindig tiszta. Szép ősszel, télen, tavasszal és nyáron is. Nagykovácsi mindig szép. Szürkén is szép. Esőben is szép. Ködben is szép. Éjszaka is szép. Nappal is szép. Szépek a kis utcák. Szépek a színes és érdekes kerítések. Ha Magyarországra jössz, feltétlenül gyere el Nagykovácsiba. Viszontlátásra!